A veszélyeztetett családtagok fizikai biztonságát növelő javaslatot tett az Országos Bírósági Hivatal elnöke arra a szomorú esetre, ha egy családtagtól kell védeni feleséget, esetleg férjet, élettársat, gyereket, szülőt. A bírósági hivatal a családon, illetve új megnevezése szerint háztartáson belüli erőszak megelőzésére szolgáló távoltartás szabályait pontosítaná és szigorítaná. A magánélete sötét pontja a mai témánk. Jó napot kívánok, Nárai Balázs vagyok. Köszöntöm itt a stúdióban Spronczy Júliát, a Patent Egyesület munkatársát. Jó napot kívánok! És Stummer Attila bírót, az Országos Bírói Hivatal osztályvezetőjét. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívást. Ugye azt hiszem, hogy a kiindulási pont az nagyon egyszerű. Ha bántalmazás van egy házastársi vagy élettársi kapcsolatban, akkor ott hiába a zárt ajtó vagy a magánszféra, ott be kell avatkoznia az igazságszolgáltatásnak, a hatóságnak. Ugye, és csak összefoglalóan ennek egyik intézménye a megelőző távoltartás, amely 2009 óta létezik a magyarországi jogban. A bíróságok éltek is ezzel az elmúlt 4 évben, de úgy tűnik, hogy van ezzel némi probléma vagy hiányosság, hiszen erre utal az, hogy a bírói hivatal ennek a szabályozásnak, illetve intézménynek a változtatásán gondolkodik, illetve ezt javasolja. Egyetlen mondat kiegészítésként, hogy ugye az elmúlt napokban, vagy ezekben a napokban tárgyal az Országgyűlés a családon belüli erőszakról, illetve az átnevezéséről háztartáson belüli erőszakká, akkor beszéljünk a konkrét témáról, a megelőző távoltartás intézményének változtatásával. Kezdjük a legfőbb érvekkel röviden azzal, hogy miért van szükség, vagy miért lenne szükség ennek az intézménynek a szigorítására, néhány főérv, és utána majd belemegyünk a részletekbe. Stummer Attila. 2 irányból kezdtünk el gondolkozni az Országos Bírósági Hivatalban. Az Országos Bírósági Hivatal egy külön munkacsoport keretében foglalkozik, összefoglalóan a gyerekközpontú igazságszolgáltatás témakörével, és ennek része a megelőző távoltartás szabályozásának az újragondolása. A bírósági tapasztalatok, illetőleg a nemzetközi elvárásoknak, nemzetközi egyezmények szellemének a fényében vizsgáltuk azt, hogy kellően hatékony, kellően megalapozott alanyi körre kiterjedő az a szabályozás, amit most a bíróságok alkalmaznak. Azoknak a tapasztalatoknak az alapján, amik az adott ügyeket elbíráló bírák részéről felmerültek, az fogalmazódott meg, hogy több irányban anyagi, eljárási szempontokból is fontos az újraszabályozása, a kiegészítése a hatályos törvénynek. A hatályos törvénynek alapvető hiányossága, hogy a volt élettárs nem tartozik a hozzátartozó körébe, illetőleg egy fontos probléma a megelőző távoltartással az is, hogy nem kellően hatékony az eljárási szabályokat illetően, tehát a törvény gyors 3 napon belüli eljárást ír elő. Az ehhez kapcsolódó háttérjogszabályok azonban nem támogatják ezt a gyorsaságot, sok jogértelmezési probléma merül fel, és ezek olyan jogértelmezési problémák, amik csak jogalkotással orvosolhatók. További nagyon fontos probléma az, hogy csak legfeljebb 30 napra rendelhető el a megelőző távoltartás. A tapasztalatunk az, hogy ennek a növelése feltétlenül szükséges. Kérdés, hogy mi lesz 30, vagy mi van 30 nap után, illetve hogy az a bírósági döntési periódus, vagy döntési folyamat az minél hatékonyabb, gyorsabb legyen. Ugye erről van szó, talán ezek a fő pontok. Így van, ezek a legfontosabb pontok. Spronczy Júlia, önök szerint akkor eddig minden rendben volt, hatékonyan védett feleséget, házastársat, élettársat a törvény, vagy szükség van a változtatásra? Mi rendkívüli módon üdvözöljük ezeket a változtatásokat. Az az igazság, hogy itt miközben a bíró úr sorolta a módosításnak az irányait, mosolyogtam magamban, mert a civil szervezeteknek a 2008-2009-es kritikái gyakorlatilag pontról pontra ezeket magukba foglalták. Kicsit szomorúak vagyunk, hogy 4 évnek kellett eltelnie ahhoz, hogy ezek a módosító javaslatok megszülessenek, noha azoknak a szervezeteknek, akik közvetlen kapcsolatban állnak az áldozatokkal, és ismerik a nemzetközi jó gyakorlatot, már 98 vagy 2008-ban, 2009-ben, amikor a jogalkotási folyamat zajlott, tudatában voltak, birtokában voltak azoknak az információknak, amik ezeket a módosításokat ugye orientálták. Tudjuk, hogy minden évben körülbelül 70 nő az,
aki belehal a párkapcsolati erőszakba. Én nem gondolom, hogy szükséges volt ezt a 4 évet megvárni, hogy le lehessen szűrni ezeket a konzekvenciákat. Ugyanakkor mi rendkívül boldogok vagyunk, azért el kell, hogy mondjam, hogy mégiscsak azért 2013-ra sikerült elérnünk oda, hogy a bíróság is konkrét lépéseket tegyen ebbe az irányba, és ezek feltétlenül jók. A megelőző távoltartás intézményében, a gördülékenységben, hogy minél gyorsabban ilyen döntés megszülessen, ott mit gondolnak? Azt gondoljuk, mi az a lépés, ami a legfontosabb lenne? Hát a távoltartás esetében... A betartatás az egy nagyon fontos pont talán. Nyilvánvalóan a betartatás egy fontos pont, az is egy fontos pont egyébként, hogy folyamatos legyen a távoltartás. Hát ugye az ideiglenes távoltartás, és aztán a bíróság által elrendelhető megelőző távoltartás között ne legyenek olyan lyukak, tehát hogy folyamatosan legyen ez a védelem, mert mi nem győzzük hangsúlyozni, hogy ez az áldozatokat védő jogintézmény, tehát itt annak kell a fókuszban lennie, és aztán természetesen utána, hogyha megszegi valaki az elrendelt távoltartást, akkor annak komoly szankciója legyen. Úgy tűnik, hogy erre jogilag van lehetőség, mert akár pénzbírsággal, akár elzárással büntethető, mégis a gyakorlatban azt látjuk, hogy egy ilyen megszegés esetében kivonul a rendőr, azt mondja, hogy ejnye, többet ilyen ne forduljon elő, majd távozik. Hát nem igazán hatékony, ez nem a bíróságnak a kompetenciája természetesen, de azt látjuk, hogy ahol jól működik a gyakorlat, ott a rendőröket nem ki kell hívni, hogyha valaki megszegi a távoltartást, hanem hivatalból rendszeresen kijárnak razziázni, ellenőrzik, hogy a távoltartott háztartásban minden rendben van-e, nem köröz-e ott a bántalmazó az épület körül. Ezeket a problémákat, ilyen gyakorlati problémákra a bírói gyakorlat az valamilyen módon tud reagálni? A bírói gyakorlat mindig is konstruktív volt ezekkel a gyakorlati problémákkal kapcsolatban. Kétségtelen, hogyha olyan hiányossága van a törvénynek, ami már a gyakorlattal nem áthidalható, akkor tehetetlenek a bíróságok. Mindazokra a problémákra próbálunk reagálni, amik ezekben a felvetésekben szerepelnek. Az adott eljárás körében orvosolható bizonyos mértékig a folyamatosság, hiszen abban az esetben, hogyha ideiglenes megelőző távoltartás került elrendelésre, és erre néhány napra elrendeli a bíróság a megelőző. Ez 72 óra. És amikor valami bántalmazás történik, a rendőr ugye kivonul, és akkor ő elrendelheti ezt a... Így van, 72 órára elrendeli, hivatalból megküldi a bíróság részére, a bíróság 3 napon belül dönteni köteles, és a határozatát a bántalmazó féllel közölnie kell. Mi javaslatunkban ezt az űrt is megpróbáljuk azzal áthidalni, hogy az ideiglenes megelőző távoltartás meghosszabbodik a határozat közléséig. Kétségtelen, hogy ez egy lépés annak érdekében, hogy a folyamatosságot megteremtsük. Ami a végrehajtást illeti, teljes mértékben hiányoznak azok a fajta nemzetközi joggyakorlatból ismert végrehajtási szabályok, amikor visszatérő ellenőrzés történne. Például jelenleg a magyar jogban kizárólag egy szabálysértési tényállás az, ami a szankciója a megelőző távoltartás szabályai megszegésének. Tehát gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy ha valaki ellen elrendelik ezt a megelőző távoltartást, vagy az ideiglenes intézkedést, akkor ezt megszegi, esetleg meg lehet pénzbüntetésre lehet ítélni, vagy néhány napos elzárásra. Így van. Illetőleg maga a megelőző távoltartás akkor indulhat újra, hogyha újra tényállásszerű magatartást valósít meg, és ilyen esetben egy új eljárás keretében egy újabb megelőző távoltartást lehet elrendelni. A mi javaslatunk, az Országos Bírósági Hivatal elnökének a javaslata az azt célozza, hogy a jelenlegi 30 napos helyett 60, illetőleg súlyos vagy ismételt esetben akár 90 napos távoltartás is elrendelhető legyen. Ez a 60-90 napos távoltartás, ez már elegendő lehet? Spronci Júlia. Tehát hogyan gondolkoznak erről? Pusztán a meghosszabbítása ennek az időtartamnak? A meghosszabbításról természetesen egyetértünk. Nekünk az eredeti javaslatunk az volt, nem a kútfőből kipattanva, hanem
történetesen pont az osztrák példát szem előtt tartva, hogy minimum 3 hónap legyen a távoltartás, ez a 90 nap, ez körülbelül ezt fedi. Itt mondjuk a magyar példában ez most úgy tűnik, hogy a maximum lesz. Mi minimumként gondoltunk a 3 hónapra. Külföldön ez úgy működik, például Amerikában egyébként akár egy életre szóló távoltartást is el tud rendelni a bíróság, de általában az alap az, hogy amíg folyik a két fél között egy peres eljárás, akkor a teljes eljárás hosszára el lehet rendelni a távoltartást. Mi is ezt tartanánk szerencsésnek, különösen akkor, amikor büntetőeljárás folyik a két fél között, hiszen nyilvánvaló, hogy az egyik fél a másiktól retteg, nem tudja úgy a perben képviselni a saját érdekeit, nem tud úgy vallomást tenni, hogyha nincsen fizikailag biztonságban ő, illetve a gyerekei. Ugye nyilván arról van szó, hogy minél inkább az élethez igazítsák a szabályokat, hiszen van egy igazságszolgáltatási vagy folyamat, bürokratikus folyamat, de hát az alatt az élet zajlik, tehát azok a élettársak vagy házastársak, akik bántalmazzák a családtagokat, hát ők esetleg továbbra is oda mehetnek, vagy visszamehetnek, tehát nyilván minél inkább az élethez kell ezt az egészet igazítani. Természetesen, illetőleg azt a kontextust is figyelembe kell venni, ami az egyéb hatósági eljárásokkal való összefüggést mutatja. Meg kell különböztetnünk a büntető ügyben elrendelhető távoltartást a jelen megelőző távoltartástól. Tehát ez a megelőző távoltartás, ez bármiféle más alapügy nélkül is működhet, ennek nem kell büntetőfeljelentéshez vagy polgári perhez kapcsolódnia, önmagában a hozzátartozók közti erőszak vagy súlyos fenyegetés, lelki terror, mint tényállásszerű magatartás elég ahhoz, hogy ez az eljárás elinduljon, és magának az eljárásnak is olyan a jellege, hogy nem a büntetőeljárás analógiájára egy kétséget kizáró bizonyosság az, amire a bíróság törekszik, hanem megalapozott következtetésre kell jutnia a hozzátartozók közti erőszak megtörténtét illetően. Én szeretném arra felhívni a figyelmet, hogy ez a távoltartás ez azokban az esetekben tud hatékonyan működni, amikor nem egy súlyos erőszaktevőről van szó. Tehát azért nem a végrehajtáson van annyira a hangsúly, mert a távoltartás mind a magyar, mind a külföldi gyakorlat azt mutatja, hogy nagyon hatékonyan meg tud állítani egy erőszak folyamatot a kevésbé súlyos bántalmazók esetében. Ugyanakkor, akik fizikai erőszakot, súlyos lelki terrort alkalmaznak a partnerükkel szemben, ott azért sokkal indokoltabb, hogy a távoltartás ne zárja azt ki, hogy például valamely büntető kényszerintézkedést rendeljenek el vele szemben. Mi látunk egy olyan tendenciát, hogy amikor észlelik, hogy párkapcsolati erőszakról van szó, akkor az előzetes letartóztatás az ki van zárva, már csak a távoltartás az, amiben gondolkodnak a szervek. És nyilvánvaló, hogy a távoltartás... létezik az intézmény, és az majd megoldja a problémát. Mert létezik az intézmény, és egyszerűbb, és nyilván kevésbé költséges. Tehát megy ebbe az irányba, és ilyenkor természetes, hogy problematikus a végrehajtás, mert egy súlyosan erőszakos bántalmazót a távoltartás sem fog visszatartani, és meg fogja szegni. Ugyanakkor magát a távoltartást arra találták ki, hogy ahol még nem ért el abba a stádiumba a bántalmazás, tehát egy kezdeti szakban van, maga az erőszak, a párkapcsolati erőszakot meg tudja állítani. Azt mutatja a példa, hogy ahol itt sikerül beavatkozni, és a bántalmazó az észleli, hogy hát ez bizony nem magánügy, nem csinálhatom meg mindazt, amit akarok. Attól függetlenül, hogy a 4 fal között történik, és a családtagjaimmal szemben az állam bizony lecsap, és nem engedi, ott az hatékonyan tud működni, és nem fogja megszegni a távoltartást. Nagyobb a valószínűsége a határozat megszegésének azokban az esetekben, ahol nem távoltartást, hanem például előzetest kellett volna elrendelni. Ugye nyilván felmerül az emberben egy-két kérdés, hogy van itt egy szűk mesdje, hogy minél gyorsabb legyen az a bírósági eljárás, ami alatt megszületik a döntés, másfelől kellően megalapozott legyen a döntés, tehát milyen fajta bizonyítékok vannak,
amelyek megalapozottá teszik, és nem arról van szó, hogy esetleg az egyik fél hamisan bántalmazásra hivatkozva akár csak a gyerektől akarja távol tartani a másik szülőt. Természetesen ezeket a körülményeket vizsgálnia kell a bíróságnak, tehát van egyfajta tényállás felderítési kötelezettsége, és azt is látnunk kell, hogy itt egy jogvitáról van szó, tehát nem úgy kell elképzelni, hogy a kérelem alapján automatikusan kiadja a bíróság a végzést. A bántalmazó fél meghallgatását is meg kell kísérelni egy személyes meghallgatás keretében, fel kell tárni azokat a körülményeket, amik a megalapozott döntéshez szükségesek, akár magának a megelőző távoltartásnak az elrendelhetősége körében, illetve a távoltartási szabályoknak a tartalmi körében. Itt ugyanis a magánélethez való jog, mozgásszabadság, gyermekkel való kapcsolattartás, hozzátartozóval való kapcsolattartás súlyos korlátozás alá esik ennek a szankciónak a révén. Adott esetben felmerülhet annak a vizsgálata, hogy a bántalmazó felet a saját tulajdonából kell kitiltani, felmerülhet az, hogy a saját tulajdona az egyszer mind a cégének a székhelye, az ottani munkavégzésnek a helye, mindezeket a körülményeket bele kell dobni a kalapba, és aztán ezt követően lehet megalapozott döntést hozni. Spronci Júlia, tehát a bírósági döntés megalapozottsága. Vannak ezzel gyakorlati tapasztalatok, vagy? Vannak természetesen, hiszen jogsegélyszolgálatot tartunk fel, és mindennapi tapasztalatunk van ezen a területen. Úgy tűnik, hogy a bíráknak a képzése az igen fontos ezen a területen. Én szeretném felhívni ezúttal is a figyelmet, hogy a civil szervezeteknek a bekapcsolása a bíróképzésbe az azért rendkívül fontos, mert az a szempont, az áldozatoknak a valósága, az egy olyan fontos tényező a bíró számára is, és olyan fontos tudás, ami ahhoz, hogy igazságot bírjon szolgáltatni, az nem mellőzhető. Mi úgy látjuk, hogy egyáltalán nem támadható elfogultsággal a bíróság, hiszen az elé kerülő eseteknek töredék részében, körülbelül a harmadában rendelik el a megelőző távoltartást. Én ezt egy picit túl kevésnek gondolom. Nyilván a mi jogsegély tapasztalatunk nem reprezentatív, de azt látom, hogy a bántalmazásos ügyekben, amikre rálátásunk van, nagyon kis százalékban rendelik el a távoltartást, és én úgy veszem észre, hogy alapvetően azért, mert olyan hibás szempontokat hoznak be, nem ismerik eléggé a jelenséget, nem ismerik fel azokat a jeleket, amik a bántalmazottságot alá tudják támasztani, ami miatt nem tudnak megfelelő döntést hozni a jogalkalmazó szervek. Mit jelent, hogy mondjuk a bíróság elé kerülő ügyekben milyen arányban rendelik el? Hát amennyire láttam a számokat, körülbelül a harmadában az ügyeknek rendelik el a távoltartást. Akkor a kétharmada az tulajdonképpen megalapozatlan? Viszonylag közel áll a valósághoz, tehát én azt mondanám, hogy 30-50% időszaktól függően különböző statisztikák állnak rendelkezésemre. A fennmaradó része az több részre oszlik. Az egyik alapvető elutasítási ok az éppen a volt élettársnak a fogalma. Tehát nagyon sok olyan ügy nem is jut el a bírósághoz, vagy ha eljut a bírósághoz, akkor elutasításra kerül, ahol a volt élettárs bántalmazásáról van szó. És az eddigi szabályozás szerint a volt élettársra nem terjed ki a megelőző. Így van. Ez elodázhatatlan, hogy a volt élettárs bekerüljön ebbe a körbe, és szeretnék arra utalni, hogy a bíróságok nagyon sokszor a nemzetközi egyezményekre közvetlenül hivatkozva volt élettárs esetében is elrendelték már eddig is a megelőző távoltartást, abban az esetben, hogyha gyermek érdekei is veszélybe kerültek. Ez tehát az egyik kör. A másik kör... És erre orvosságot jelent a javaslat, hiszen a volt élettárs... Hát innentől kezdve gyakorlatilag most már a teljes kört, legalábbis amit eddig mi feltérképeztünk, a teljes kört lefedi ez a jogintézmény. Nagyon sok olyan eset van, a százalékos arányokban körülbelül az esetek 5/5 az én tudomásom szerint, ahol a kérelem visszavonásra kerül. Tehát a kérelmezőnek, a bántalmazott félnek a személyes meghallgatáson joga van arra, hogy úgymond elejtse a vádat, visszavonja a kérelmét, és ilyenkor a bíróság ehhez kötve van, meg kell szüntetni az eljárást. És van egy nagy blokk, ami
abból ered, hogy az eljárási szabályok azok oly mértékig hézagosak, hogy abban az esetben, hogyha 3 napon belül nem sikerül az eljárást lefolytatni, van olyan jogértelmezés, hogy ilyenkor meg kell szüntetni az eljárást, mert nincsen további folytatásra lehetőség. Azt vizsgálják-e, vagy tudják-e, hogy miért jön létre az, hogy valaki visszavonja a kérelmet? Ez egy fontos pont, tehát... Természetesen tudjuk, nem is kell nagyon komoly és mély tudás, azért vonják vissza, mert félnek, a legtöbb esetben, nyilvánvalóan vannak kivételek, de egészen addig, amíg például egy ilyen távoltartási meghallgatáson nem biztosított a bántalmazott családtagoknak a fizikai elkülönítése, addig félni fognak, és visszavonják a kérelmüket, mert tessék úgy elképzelni, hogy van egy a bántalmazótól rettegő ember, oda megy a bíróságra, legtöbb esetben már a kapuban várja őt a bántalmazó, mert hogy egy időpontra hívják be őket, együtt várakoznak a tárgyalóterem előtti térben. Ott én több esetben tanúja voltam, azért tudom, hogy többnyire mi történik. A bántalmazó már elkezdi fenyegetni, szidalmazni, a haját húzigatja, tépdesi a ruháját, halálosan őt is, gyerekét is megfenyegeti, ezek után mennek be a tárgyalóterembe, majd sok esetben együtt távoznak, úgyhogy a bántalmazott ilyenkor nagyon sokszor ugye titkolja, elmenekül ilyenkor, titkolja a tartózkodási helyét, a bántalmazó követi őt. Hát, hogy egészen abszurd helyzet, ez igen nagy százalékban oda vezet, hogy a bántalmazott vissza fogja vonni a kérelmét. Erre a problémára vajon milyen bírósági gyakorlat, vagy ki lenne az illetékes, hogy ezt megoldja? Ez egész egyszerűen rendőrségi kérdés? Nem. A mi javaslatunknak ez is a fókuszpontjába került. Próbálunk erre reagálni egyrészt az eljárási szabályok módosítására tett javaslattal, hiszen a javaslatunkban részletes szabályozási megoldást adunk arra az esetre, hogyha az iratok alapján már eleve lehet látni, hogy ilyen probléma merülhet föl, akkor külön-külön nem egyidejűleg kerülnek meghallgatásra, a bíróság épületében is az elkülönítést biztosítja a bíróság, és ehhez kapcsolódóan infrastrukturális fejlesztések is folynak, olyan szobáknak a kialakítása, amik lezárt folyosón védett körülmények között biztosítják megint csak a nemzetközi egyezményekre is figyelemmel azoknak a személyeknek a meghallgatását, akik olyan fajta speciális védelmi érdekkel rendelkeznek, mint jelen esetben egy családon belüli erőszaknak az áldozata. A jelenlegi bírói gyakorlat úgy érzem, hogy jogszabályi felhatalmazás hiányában nem tudott erre megfelelően törekedni, hiszen az nagyon fontos hangsúlyozni, hogy ez a megelőző távoltartás, ezt családjogi bírák bírálják el, a háttérjogszabály a polgári perrendtartás. A polgári perrendtartás pedig sokkal szűkebb védelmet nyújt, akár a tanúknak, akár a feleknek a büntetőeljáráshoz képest. Ugye van egy eléggé fontos pont. Létrejön és nem biztos, hogy a bíróságokat érinti vagy illeti, de lehet, hogy lehet szerepük benne. Ugye létrejön a döntés megelőző távoltartásról, eddig 30, jövőben, hogyha a döntést vagy a javaslatot elfogadják, akkor 60 vagy 90 napra, de lehet bármennyi bírósági döntés vagy ítélet, de kitartatja azt be. Szóba került már az, hogy szabálysértés megtörténik, és akkor valaki megvonja a vállát, hogy jó, na és aztán, hogy kifizeti a bírságot esetleg. Igen, ezért is fontos, hogy inkább elzárással büntessék a bántalmazó felet, mert pontosan lehet tudni, hogy a pénzügyi szankciók azok nem elég visszatartó erejűek, míg a szabadság megvonással járó büntetés az, aminek igazán hatása van, tehát ez egy lehetőség, és most visszatérnék megint oda, amit korábban már említettem, hogyha megfelelő személlyel szemben rendelik el a távoltartást, olyan bántalmazóval szemben, aki még nem olyan súlyos elkövető, ott nem kell betartatni, mert be fogja magától is tartani az esetek túlnyomó többségében. Ugye akkor itt a családjog, polgári jogból átmegyünk a büntetőjogba. Az esetek milyen részében, milyen arányában, hány százalékában van az, amikor ez büntető ügyé
válik? Ügyforgalmi statisztikáinkból ez nem derül ki, tehát ezeknek a polgári nem peres eljárásoknak az összefüggése a büntetőeljárásokkal az jelenleg nem számszerűsíthető. Az elkövetés módjából, súlyosságából, az eseteknek vagy az ügyiratoknak az átvizsgálásával lehetne arra következtetést vonni, hogy hol valószínűsíthető az, hogy további büntetőjogi szankciók léptek föl. Nyilvánvalóan súlyos testi sértés esetén, zaklatás, kényszerítés, szexuális bűncselekmények megvalósulása esetén ez nagyon valószínűsíthető, hiszen mindazok a hatóságok, gyermekvédelmi, családgondozó szolgálatok, akik az esettel kapcsolatba kerülnek, ilyen vonatkozásban feljelentési kötelezettséggel feljelentési kötelezettség terheli őket. A rendőrséget is, hogyha látják, hogy ahogyan szoktak fogalmazni, vér folyik, a bíróság esetében is, hogyha felmerül egy bűncselekménynek a gyanúja, akkor ezzel foglalkozni kell. A távolság egyébként mit jelent? Miben fogalmazható meg? Méterben, lakásajtóban, egy utcában, ami elválaszt? Hát a bírói gyakorlat az nem méterben méri. Igazából ingatlanhoz viszonyítja, útvonalhoz, személyekhez, tehát egy személytől távol tartani magát, meghatározott lakástól, meghatározott munkahelytől, iskolától, óvodától kell távol tartania magát a bántalmazó félnek. Itt Magyarországon, a magyarországi gyakorlatban ezt ki tudja ellenőrizni, vagy akár monitoringozni? A gyakorlati példa civil az, szervezetek hogy tudják megtenni? Az áldozatok azok, akik monitorozzák azt, hogy betartja a bántalmazó a velük szemben kiszabott távoltartó határozatot. Sajnos a civil szervezeteknek erre nincsen kapacitása, de azt gondolom, hogy nem is feladatuk, hiszen ez egy állami feladat. Praktikusan a rendőrség dolga, hogy ezt ellenőrizze. Momentán az történik, hogyha észleli a bántalmazott fél, hogy a bántalmazó az megszegi a távoltartást, akkor jelzi a rendőrségnek. És akkor a végén itt fogalmazzunk úgy idézőjelben, hogy az esélyegyenlőség jegyében hadd kérdezzem meg, hogy ugye persze, amikor családon belüli vagy a törvényben új nevén háztartáson belüli erőszakról beszélünk, akkor leggyakrabban ugye az asszony vagy a gyerek bántalmazásáról beszélünk. De van-e példa abban arra, amikor egy férfi családtag épsége kerül veszélybe? Természetesen van rá példa. A mi jogsegélyszolgálatunkhoz is, ha nem is tömegével, de azért szorványosan beszoktak jelentkezni bántalmazott férfiak is. Ugyanúgy néz ki maga a jelenség. Nincsen különbség a kettő között. Természetesen mi azért nők elleni párkapcsolati erőszakról beszélünk, mert hiszen a statisztikai adatok azt mutatják, hogy 90-95%-ban nők szenvedik el ezt a fajta erőszakot, de ez nem jelenti azt, hogy a fennmaradó, 1%-ra szoktuk tenni a nők által férfiak sérelmére elkövetett párkapcsolati erőszakot, ne lennének ugyanolyan súlyos áldozatai ennek a fajta erőszaknak. A bírósági ügyek is ezt a következtetést erősítik, tehát a számadatok stimmelnek ezt illetően. És akkor a végén a bírósági hivatal javaslatának mi lesz most a sorsa? Az Országos Bírósági Hivatal elnökének egy javaslattételi joga van, a hatalom megosztás elvéből eredően a bíróságok központi igazgatását ellátó elnökünk javaslatot tesz a jogalkotás kezdeményezésére jogosultnál, jelen esetben a közigazgatási és igazságügyi miniszternél a jogalkotási folyamat elindítására. Várjuk az ezzel kapcsolatos választ, hivatalos visszajelzéssel még nem rendelkezünk, hogy milyen a fogadtatása. Azt hozzá kell tenni, hogy az Közigazgatási és Igazságügyi Minisztérium gyermekbarát igazságszolgáltatás munkacsoportjának mi is részesei vagyunk. Tehát egy szakmai egyeztetés megelőzte ennek a javaslatnak az előterjesztését, így tehát nem csupán a bíróságok tapasztalatai, de ennek a munkacsoportnak a tapasztalatai is becsatornázásra kerültek a javaslat megfogalmazása során. Én pedig köszönöm a mai vitát és beszélgetést. Talán egy nagyon fontos témáról beszéltünk, amiről sokan nagyon nem szívesen beszélnek. Köszönöm Spronci Júliának a Patent Egyesülettől és Stummer Attila bírónak, az Országos Bírósági Hivatalosztály vezetőjének. Munkatársaim Szilágyi Magdolna és Brandstetter Zsuzsa nevében is köszönöm a figyelmet. Nárai Balást hallották.